Sziasztok! Folytatjuk tovább a lakóautónk építését. Az előző videóban a tetőablakot építettük be. Itt látszik fent, remekül működik. Itt Skóciában elég gyakran esik az eső, úgyhogy kipróbáltuk több alkalommal is. Nem ázott be. Jó munka volt. Ma pedig a szigetelést fogjuk elkészíteni, egészen pontosan a padló szigetelését is felrakjuk a padlót. Ha érdekel a lakóautó építés vagy az utazás, kérlek ne felejts el feliratkozni a csatornánkra, illetve ha tetszett a videó, dobjál nekünk egy lájkot, és itt kommentben írd meg, hogy neked mi a véleményed, vagy hogy milyen ötletet, tanácsod van, mert szívesen veszünk mindent. Tehát a szigetelés. A szigetelés egy nagyon fontos része a lakóautóépítésnek, ugyanis folyamatosan benne leszünk majd, akár hideg, akár meleg időszak van, mind a két esetben szükségünk lesz rá. Még mielőtt elkezdtük volna az átépítést, mi már benne aludtunk jó pár éjszakát itt a furgonba, egy vékonyabb szivacsréteget tettünk le, és az igazság az, hogy egész tűrhető volt, egészen pontosan olyan 10-12 fok körül volt éjszaka a hőmérséklet, vagy talán még kevesebb is, és teljesen jó volt számunkra. Viszont szükségünk van arra, ugye, hogy a szigetelést megoldjuk, hogy akár nagyon meleg, akár nagyon hideg van, minden esetben megfelelő hőmérséklet legyen bent. Nagyon sokféle lehetőség van, rengeteg videó van erről, és rengeteg különböző ötlet. Én úgy gondolom, hogy mindenkinek el kell döntenie, hogy mi a legmegfelelőbb számára, mi a legfontosabb. Nekünk az egyik legfontosabb az volt, hogy megtartsuk a magasságot, a belmagasságot, ugyanis Pufi egész magasra megnőtt. Nem igaz. Az autó kicsi, amit vettünk. Ja, bocsánat, tehát az autó majdnem kicsi, amit vettünk, úgyhogy szeretnénk minél kevesebbet veszíteni a magasságából, ezért mi egy szivacs jellegű szigetelés mellett döntöttük, ami egészen vékony, viszont remekül működik a leírások szerint. Ki is próbáljuk majd. Amikor vágtuk, olyan jó meleg volt, csak így megtapogatni. Igen. Remélem, már meleg volt. Sőt, most már az előbb, ahogy kipróbáltam ezeken a kis letett részeken, ott is éreztem, hogy meleg van. Tehát ezt fogjuk lerakni, illetve a tetejére jön a padló. Ugye sokan különböző megoldásokat választanak, mindenki döntse el, hogy melyik a legkedvezőbb számára. Nekünk ez volt a legjobb. Igen, a legtöbb videóban, amiket megnézegettünk, akik tőlünk sokkal előrébb járnak és ügyesebbek, okosabbak. A legtöbb helyen ilyen vastag, 4-4,5 centis polifomot tettek le, ami nem is lenne rossz, hogyha nem 1,90 lenne a belmagasság, és én meg nem 187 lennék, hanem mondjuk csak 177. Bizony, akkor szuper nekem lenne, teljesen jó. Így ezt kellett kitalálni, azt mondta a leírás, hogy 1 tonnát bír. Hát annyira nem vagyok kövér. Ezt nem is tudtam. Igen, és stabil. Igazából alá szokták rakni ilyen padlóburkolatoknak. Igen, amikor padlóburkolat alá szokták berakni. Egy olyan fóliát választottunk, egy fómot. Az a pattintós parkett, annak mi a neve? Linóla, nem. Laminált parketta. A fotón is olyan van, ilyen laminált parketta, az alá rakták, igen. Pattintós parketta. Hát így össze kell pattintani, nem? Szerencsénkre szép idő van most, nem esik az eső, ugye még mindig itt vagyunk továbbra is Skóciába. Pont valamelyik nap voltunk a hegyekbe kirándulni, remekül nézett ki. A szabadnapunkon, most pedig megépítjük a padlót. Szóval egy alapos porszívózás és felmosás után lefestettük a padlózatnak azon részét, ahol igényelte, mert rozsdás volt. Igen, hát itt ott meg is folyt. Igazából ezzel a Hammerite nevezetű sprével fújtuk le, amiről azt kell tudni, rá van írva a dobozára, hogy 8 éven keresztül fogja védeni a rozsdától az autót, úgyhogy örülünk neki. Hál' Istennek egyébként köszönjük az előző tulajnak, igazából nagyon nem volt rozsdás. Ha is le lett takarítva, le lett tisztítva, le lett rozsdátlanítva, aztán jön a szigetelés, és utána visszarakjuk a padlót, ami benne volt eredetileg az autóban, ahogy vásároltuk, mert teljesen jó, tehát azt nem kell kicserélnünk. Annak a tetejére fogunk majd rakni egy tiszta réteget.
majd amit használni fogunk, de addig is a padló az tökéletesen megfelel nekünk. Illetve a tetejét egy ilyen alumínium fóliával fogjuk egymáshoz ragasztani, és ez a terv. Aztán jön a padló. Aztán jön a padló. Hát meglátjuk. A padló, mint ahogy látszik, bordázott padló. Sokan fát vágnak, faléceket illesztenek be közé, és arra rakják rá a szigetelést, hogy az is egy stabilitást ad, illetve az is egy bizonyos szilárdságot. Mi úgy döntöttünk, hogy egy csomagban, amit rendeltünk, 14 darab ilyen szigetelő lap van, ami elég sok. Itt az autóban nekünk elég lesz 9, meg egy kicsi, úgyhogy ezeket a szigetelő lapokat fogjuk szétvágni, és azt illesztjük be a bordákba, és utána rakjuk rá a szigetelést. Ez végül is dupla szigetelés lesz valamilyen szinten, de igazándiból csak annyira kell, hogy stabilabb legyen, és utána kerül rá a fólia, és aztán a padló. Ma néztünk volna a tüzépen ide, ilyen kis pici fákat, amit be lehetne rakni, de a legvékonyabb, ami volt, az meg annyival volt vastagabb, mint ez, hogy ugyanazt adta volna, csak ennek a negatívja, tehát akkor meg ide kellett volna valami. Megvan a snitzer, és kezdhetjük a vágást. Levagdostuk megfelelő méretűre a pótlásokat, és van egy ilyen ragasztó sprénk, nem is egy, amúgy több ilyenünk is van, és ezzel hozzá fogjuk ragasztani ide a közök közé, és majd utána megy rá az egész tábla. Mivel a felületet tisztán kell tartani, és Nyufi már letakarította a cipőjét, azt mondta, hogy én nem léphetek be a szentélybe, mert ő nem fogja még egyszer feltakarítani ragasztás előtt. Kiváltságos életem van. Én kívülről szemlélem most ezt a folyamatot. Szuper lesz. Az utolsó mozdanatok, ugyanis nagyon szépen bevágtuk az összes kis bordába az extra tartást. Mindent lefogunk. Egyébként ez a ragasztó, amit tudni kell róla, hogy ez, ha felmelegszik vagy lehűl, sem fog elereszteni, tehát ez úgy van kitalálva, hogy a hőt bírja. Próbáljuk szorosan illeszteni, hol sikerül, hol nem, mert jaj, bocsánat, de itt meg jól látod. Ó, nagyon szuper. Hát, annyi pontatlanság van benne. De ezt elnézzük Nyufinak, mert nagyon ügyes. Oké, jöhet a következő, van még ragasztó? Kérem a következőt. Szuper jó meleg padlónk van, határozottan sokkal melegebb az élmény, már csak a padló is, ahogy itt ülök rajta. A fém az hideg volt, most már olyan, mintha bennülnék a szobába. Sokkal jobb lett, nagyon szuper. Most fogom rátenni a fóliát, ugyanis itt az illesztések, ugye nem pontos volt hát az illesztés se volt pontos, meg ugye be kellett vágnunk, úgyhogy ezeket le fogjuk takarni teljesen fóliával, illetve hozunk majd a... Hát, bocsánat, hogy a szabadba vágok, azért az illesztés az egész pontos, tehát nem fér közé az ujjam vagy valami. Hát csak, hogy így adta ki, mert a méret, ugye, igen. Ezek a lapok, ezek szabvány, vagy hogy egy ilyen... Igen. Nem 3 egész adta ki a hozt, hanem 3 egész és egy pici csík. De szuperül be lett illesztve. Ezeket kell megcsinálni. Úgy gondolom. Egész profin kivágta Nyufi. Illetve ide fogunk majd még egy fóliát hozni. Az is egy ilyen buborékos fóliát. Azzal fogjuk letakarni, és azt is majd a celluxon. Mi ennek a neve? Hát, fóliával. Tapadós alumínium fólia, fogalmam sincs, hogy hívják. Alumínium ragasztócsik, nevezzük így. Alumínium ragasztócsik. Hát így gondoltam. Így ó, nagyon ügyes vagy. És akkor itt meg így húzzuk lefelé. És ahogy húzom. Várjál. Jobb lett volna, ha a másik vége megvan.
Egyenes most várja? Hát, mint amennyire egyenesen az ökör szokott pipilni, hát. Majd csinálom benne egy ilyen kis... Puklit? Itt tudod, megigazítjuk. Jól van. Ennek a mintájára megcsináljuk az összeset, úgyhogy csiribi, csiribá, és kész. Mindenhol megvan a tükörfólia. A közepével nem volt semmi gond, könnyen le lehetett rakni, azt a szélén megszenvedtünk. De hát készen van, ez a lényeg. És megszületett. Tadám! Tadám! Készen vagyunk. Teljesen, totál készen vagyunk. Azt mondja, Nyufi teljesen kész van. Hát el is hiszem, most ő végezte a munka java részét, de ő akarta, így nem én. Én meghagytam, hogy kibontakozzon. Padlószigetelés folytatás. Most, hogy már kész van a padló. Befóliázzuk ezt is. Tanakodtunk rajta, hogy előtte vagy utána, és mindig, mikor ilyenen vagyunk, akkor mi győz? Mindig a kőpapírolló. Ó, én még kőpapírollózni sem tudok, de... Ilyet választottunk. Mit tudunk róla? Víz és pára, lecsapódás, átjutás, gátló, könnyű és gyors, ahogy lehet ezt felrakni, lehet rakni tetőre, oldalra, meg a padlóra. Hát 3 mm vastag, 25 méter, ez minket már nem érdekel. Hát igazából ezt, aki csak annak rakja fel, hogy hőszigetelésként, az elbukott ezen a vizsgán, ugyanis ez nem hőszigetelő. Ez a pára lecsapódás, amikor bent lélegzünk, vagy ugye kint hideg van, bent meg meleg és lecsapódik a pára, ez nem hagyja, hogy ide elérjen. Vagyis hát ugye itt lesz egy szigetelés, és azon lesz rajta ez a fólia, és még az is a leírásban van írva, hogy hagyni kell egy kis hézagot a kettő között, mi fogunk is hagyni, egy olyan 1,5-2 centi, azt mondják az okosok, vagyis a hozzáértők. Van, akik csak ilyet tesznek fel eleve szigetelésként, de egy ilyen szigetelés szakértő embert meghallgattunk, és ő azt mondta, hogy ez nem arra való. Megszületett az első. Ja, az egyik oldala már kész, egész szép lett szerintem. Bár... Most jön a másik oldal. Így lesz, jó lesz így. Szépen behajtva. Nekem jó lesz. Nekem nem soká mennem kell dolgozni, úgyhogy majd Nyufit ráveszem, hogy ő még maradjon itt délután, mert ő csak 2 órával később jön, meg az ó, de jó meleg ez a bigyó-bogyó. Ugye? Ja. Nagyon lehet érezni, igen. Bár remélem, hogy a hűtésben is ilyen jó, mert hogy mi nem azt tervezzük, hogy ilyen hideg országban fogunk majd pocolni, amikor kész lesz, hanem valahol messze délen, az örökös napsütésben. Leraktuk a padlót, aminek nagyon örülünk. A szigetelés után ugye az eredeti padló került vissza, ahogy vettük az autót az előző tulajdonostól, illetve ha már kész van az építés teljesen, akkor erre fogunk rakni egy felső réteget, amin szeretnénk majd lakni a továbbiakban. Most pedig már Andris elkezdte hozni a faanyagot, ugyanis a következő részben elkészítjük a fal szigetelését, amihez már megvettük a faanyagot. De a fával nem szigetelünk. De nem a fával szigetelünk, hanem azt kell majd, hogy megépítsük a szigeteléshez a vázat egészen pontosan. Igen, úgyhogy ez lesz a következő videóban. Ne felejtsetek el feliratkozni, hogy értesítést kapjatok a további videóinkról, és hogyha tetszett ez a videó, kérlek dobjatok egy lájkot, a következő videóban találkozunk. Sziasztok! Ciao Bella!